fülek fel a fején. Ez a Verdák 2. Vagy nem? Nem. Az egyesnek az végén szerepel Luigi. Nem? A második versenyen. Mit nézel? Nézem. Nézem meg. Így kikanalazta. Az igen. Kétszer tettem neki. Nézem meg akkor. Csinálsz fénykép a tapa. Mindjárt csinálom. Mit? Most ezt kell megnyomni ezt. Ne nyomjál. Ezt sukászat. Munkács, most felvettem ezt a reggel tevés közben. Ez most videó csak egy videó. Annak azt a kis négyzetet. És fekete négyzetet nyom meg. Azt.